Szülőként nehéz lehet elképzelni, hogy gyermeket pornót néz, vagy már függ is tőle. Mégis ez nagyon sok esetben így van. Ez derült ki a kutatásomból, és praxisomban is sokan beszámoltak arról, hogy átlagosan 10-11 éves korúban kezdtek el pornót nézni. Ezért minden szülőnek felelőssége, hogy ezzel a témával foglalkozzon, és ne söpörje ezt szőnyeg alá. A könyvemben külön fejezetet szentelek a szülőknek, és leírom, hogy a fiú gyermekekre milyen hatással van a pornó, és milyen hatással van a lány gyermekekre, hiszen teljesen más módon teszi tönkre a gyerekek későbbi nemi életét. És itt a nemit zárójelbe is tehetem, hiszen nem csak a nemi életük megy tönkre, hanem ennek következményeképpen az egész életükre rendkívül rossz hatást gyakorol a pornó. Pont ezért nagyon sok olyan kliensem van, aki még csak 21-22 éves, és már komoly zavarok vannak az életében, köszönhetően a pornónak. A kutatásban 30-40-50 éves férfiak vettek főleg részt, és hogyha ők azt nyilatkozták, hogy 11 évesen szoktak rá átlagosan a pornóra, és ez volt anno domini, akkor most a jelenlegi életünkben, amikor már minden gyerek a mobiltelefon bámulja, vajon mennyire eshetett vissza a kezdési korhatár? Rendeld meg a könyvemet akkor, ha te magad is szülő vagy, vagy ismersz olyan szülőt, akinek gyermeke most kezd kamaszodni.